volt emléktábla ügyében szólni. Hát ez már elég régen lekerült onnan, ha most fölkerül helyébe, az már a negyedik lesz. Az első emléktáblát tönkretették, a másodikat le kellett venni a Kossuth utca lebontása miatt, és most ez a harmadik újból áldozatul esett, hogy most miért, nem tudom. Lehet, hogy csak rongálás volt a cél, de lehet, hogy zsidó gyűlölet volt a cél, nem tudom. Minden esetre a városra azért nem vett rossz, vagy jó fényt. Tehát ezt mindenféleképpen meg kellene oldani. Én puhatolóztam, illetve puhatolóztunk a férjemmel, és hát az interneten megtudtuk, hogy már valamikor szeptember 30-án kellett volna az új emléktáblának, hát igen, az új emléktáblának felállni, nincs. Tudom, hogy a város nagyon nehéz anyagi helyzetben van. De azt nem elégít ki engem, hogy folyamatban van. Pontosan szeretném tudni, de azt hiszem, hogy ez másodlagos ügynek tűnik, de azt hiszem, hogy ez sok embert foglalkoztat. Mert hiszen ezek a félegyházi zsidók a város polgárosodásáért ki kell mondani, igen, sokat tettek. És vannak olyan emberek, akik félegyháziak, és nem innen, van, aki Izraelből figyeli, és nem mondják már rám azt, hogy félegyházi zsidó. Tehát ezt intézik. Pontosan szeretném tudni, hogy mikorra tervezik, hogy ezt rendezik. Én részemről, meg a férjem részéről föl tudom ajánlani, hogy segítségét hozzájárulni,